90.9 Jazzin. Következő műsorunkban termék megjelenítést hallhatnak. Tőzsdei és pénzügyi hírek a 90.9 Jazzin az Equilor befektetési ZRT szakértőjétől. Equilor, az év befektetési szolgáltatója. És itt van velünk Török Lajos vezető elemző. Szia, jó reggelt! Szervusz, köszöntöm a hallgatókat! Tart-e a korrekció? Tart a pozitív korrekció, itt a Bux Index több mint 3,5%-os pluszban, és hát ma is az OTP viszi a primet, több mint 8%-ot emelkedett. Uh-huh. Nézzük akkor az árakat, illetve az, hogy Európa szerte ez a helyzet vajon, vagy ott esetleg csak kisebb mértékben. Elég megy a forgalma, és az OTP adja a forgalom nagy részét, hogy a Bux Index 43.031 ponton kereskedik, ami azért ismét egy fontos szint idézőjelbe. Egyébként 9 milliárd fölötti a forgalom, több mint 8,5 milliárd ebből az OTP, mely 11.935 forinton kereskedik, ugye ez 8,5%-os plusz. Egyébként voltunk 12.000 fölött is így a délelőtti órákban, és hát ha ilyen ütembe folytatódik az emelkedés, akkor lehet, hogy nap végén ott fejezzük be. A MOL pici mínuszban 2.632 forinton, a Richter is több mint 3%-os pluszban 7.090 forinton kereskedik, a Magyar Telekom pedig 407 forinton, ez is egy 1% fölötti emelkedést jelent. Uh-huh. Európa szerte ilyen jó hangulat? Hát jó a hangulat, ennyire azért talán nem, de azért itt is, nem, most már jobb is a hangulat, mert 4%-os pluszban van a DAX Index, a Eurostoxx 53,9%-ba, az amerikai futures-ök is 1% vagy a fölötti pluszokat mutatnak. Nincs itt semmi látnivaló, kérem, fáradjanak tovább. Vagy csak túl sokat estünk. Hát igen, azért szokott lenni ilyenkor egy picit, ez kevésbé szorul az ember feje körül a hurok, amikor vannak ilyen nyugosabb napok. Azért, hogyha mondjuk valaki ilyen ikkel kereskedett az utóbbi napokban, akkor biztos, hogy még ennél is nagyobb bohanzát látott, ugye két nap alatt 20 000 dollár. Bocsánat, januári szintek ugye 20 000 dolláron voltak, ahhoz képest tegnap már 100 000 dollár fölötti kötések is voltak. Ez a nikkel? Nikkel, igen. Hát itt ugye London a fő kereskedési központ, az most péntekig nem is kereskedhető a nikkel ott. Kínában sem volt reggel kereskedhető, egyszerűen arról van szó, hogy volt egy nagyon nagy bálna, aki felépített egy elképesztő short pozíciót, és ugye kitört a konfliktus, és elkezdte ugye coverage, tehát egy tipikus short squeeze, próbálta vásárolni, és gyakorlatilag felhajtották ezek a shortosok egymásnak az árat, és teljesen felrobbant. Most nem rég jött ki egy jelentés, hogy akár ez egyébként az elektromos autókat 2000 dollárral is drágíthatja ez a jelentős nikkel felfutás, úgyhogy azért vannak még itt ilyen cifra dolgok. Amúgy is olyan olcsók voltak, igen. Igen, tehát ez még nem segít. Most az olaj se egyébként éppen esélyben formában van, tehát 130 dollár körül van a Brent éppen alatt, a 129 dolláron és 95 centen, de a WTI 125 dolláron és 24 centen kereskedik, tehát azért az olajban még továbbra is kitart ez az elképesztően magas szint, hát legalább nem exponenciálisan emelkedik tovább. Mi újság a devizapiacon, az ilyen menekülő ilyen dollár pozíciók, meg hát a forintunk persze, ugye, ami még reggel a nem hivatalos kereskedési szakaszban, amikor mi kezdtünk fél hét körül, ott még nem állt annyira jól, 3,87-et láttunk az euró esetében. Akkor jól állunk, tehát tényleg úgy tűnik, hogy kevésbé van ma egy rossz napunk ilyen szempontból, és most 383 forintot és 20 fillért most éppen megint elkezdett erősödni egyébként, de gyengülni, bocsánat, a forint. Előbb még, jól álltunk, előbb még 382 alatt is voltunk, most hirtelen megint nagyon elkezdett. Hát jó, van egy új inflációs adatunk, ugye? Hát van. Igen, 8,3%, azért az... Ízlelgessük, kóstolgassuk, igen. És egyébként pont most nyilatkozott Nagy Márton, hogy szerinte, ha nem jöttek volna a kormány intézkedések, akkor 3-4% ponttal följebb lennénk, tehát ez a 12%-os infláció lenne, még szerintem egy kicsit eltúzó az ő számítása. Hát meg én arról hallanék már valamit, hogyha majd hogy szállunk ki ezekből az intézkedésekből. Hát arról én is nagyon szívesen, igen. Tegnap már olyan híreket hallottam, hogy esetleg meghosszabbítanák majd az üzemanyagárstopot. Hát jó, de hát azt hol fizetjük ki? Tehát azért azt nem, na jó, hát, mindegy. Most konkrétan a MOL fizeti ki, bocsánat, hogy szabad hát igen. Tehát igen. Ez most elég egyértelmű, a MOL részvényesek, illetve a MOL cégcsoport állja ezt a számlát jelenleg. Mondjuk az is igaz, hogyha megnézzük a kitermelést, akkor igazából semlegesek az áremelkedéssel, mert a magyarországi értékesítés és az ő kitermelési üzleteuk az nagyjából megegyező mennyiséget jelent. De hát ettől függetlenül a MOL részvényesek biztosan nem örülnek ennek a szabályozásnak. Bocsánat, még az inflációhoz kapcsolódik, ugye, hogy az élelmiszerek éves inflációja az már ugye 11,3%-on van, hogyha csak azt nézzük. Ha valakinek nem stimmel esetleg, hogy elmegy vásárolni, és nem a 8-at érzi, akkor az legalább 11, és akkor ez egy összeállított kosár, tehát az egyéni az meg még változhat.
Persze, az egyéni nagyon változott, azt azért kiemelném még szintén, hogy nyilván a rezsicsökkentés az, ami egy nagy gátja ennek a jelent még jelentősebb, tehát az tényleg abban igaza volt nagy, mert ez 1,5-2%-ot jelent, ugye, tehát az, hogy az nullával szerepel az inflációba, hiszen ugye nem emelkedik a gáz, illetve elektromos számlánk, és ezért az egy nagy súly a kosárban. De persze az élelmiszerek, hát ha csak kenyérre nézünk, 25%-os plusz a KSH szerint is. Tehát azért azt mindenki észreveszi szerintem, hogy egyre drágább a kenyér, a liszt, a margarin, és lehetne sorolni. Azt hiszem, igen, erre egy külön adást kéne szentelni, hogy felsoroljuk az összes terméket. Jó, azt hiszem, akkor mindent átveszünk. Megbeszéltük a legfontosabb aprót is, Lajos, köszi. Szép napot, szia. Köszi, sziasztok. Török Lajos vezető elemzővel néztünk rá a tőzsdékre. Tőzsdei és pénzügyi híreket hallottak a 90.9 Jazzén az Equilor befektetési ZRT szakértőjétől. Equilor, az év befektetési szolgáltatása.